ennek az épületnek minden egyes részletét igyekeztem úgy megtervezni, hogy egységes koncepció legyen a végeredmény. Nagyon sokszor tapasztaltam már a korábbi épületek utóéletével kapcsolatban, hogy nagyon sok olyan apró részlet, ami alkalmasint a megrendelőnek föl sem tűnt, vagy ő számára nem bírt olyan jelentőséggel az építészeti összkép tekintetében, hogy arról akár szó essen, azok az emberek, akik ezeket az épületeket közösségként napi szinten használják, azok észreveszik, és a legtöbb esetben észrevétel útján, de sok esetben észrevétlenül is beleívódik az életükbe és az itt töltött idejükbe. És ez nagyon jó szó, ez az összekötés, ez a kapcsolat. Számomra is valahogy kicsit szimbolikus értelemben ez a közösségépítés volt a célom, a szándékom. Természetesen az építészet korlátain, vagy az építészet lehetőségein belül. Ebből következik az, hogy egy alapjában véve funkcionális épület, ami mondjuk egy tornacsarnokból, egy hozzá kapcsolódó fejépületből, hozzá kapcsolódó cellás, apró, öltöző területekből áll, hogy ezt hogyan lehet úgy összedolgozni és egy egységes térélményt adni, ez egy nagyon érdekes feladat volt, és itt, ahol most állunk, ez tulajdonképpen az előcsarnoka annak a tornateremnek, amit ugye, ha minden igaz, mögöttem látható, és ez a kapcsolat szerves. Tehát nem egy külön bejáratról beszélgetünk, nem egy külön portáról, nem külön vizes blokkokról, hanem az egész egy tér, amely úgy van ilyen különleges hullámzó formákkal darabokra szabdalva, hogy ne lehessen egy nézőpontból egy pillanat alatt, mint ahogy az ember mondjuk egy közösségi oldalon képeket nézeget, mondjuk 2 vagy 3 fotóból megismerni és megérteni ezt a házat. El kelljen ide jönni, szembe kelljen vele nézni, és be kelljen tudni fogadni. Ez a feladat. Tehát, hogy egy épület számomra olyan jellemmel, lélekkel, karakterrel bíró, ha úgy tetszik, élőlény, akit ha én meg akarok ismerni, akkor nem egy fotót nézek róla a közösségi profilján, hanem eljövök ide, és a szemébe nézek. És a tapasztalat az, hogy ezen a nagy szavakkal előadott építészeti filozófián túl azok az emberek, azok a fiatalok, azok a tanárok, edzők, akik ezt az épületet napi szinten használják, ő számukra ez az épület be is tölti ezt a feladatot, így is működik. Tehát olyan közösségi életet generál, ami szerintem egy általánosságban vett, vagy mindannyiunk emlékeiben és agyában élő, mondjuk úgy, hogy tornaterem vagy csarnok archetipustól eltérő használati mód. És ez az, ami én úgy gondolom, hogy számomra legalábbis közösségi és építészeti szempontból a sikerét jelenti ennek az épületnek. Ilyen léptékű épületeket, mint amit ez az épületegyüttes megtestesít, és itt valamivel több mint 10 000 négyzetméterről, majdnem 130 méter hosszú homlokzat szakaszról van szó, hogy ezt hogyan tudjuk egy olyan mikrokörnyezetben, egy olyan kis településnek a szövetében elrejteni, hogy minél kevesebb sebet jelentsen mind a település, mind pedig a táj, a környezet, a Váli völgy számára. Itt nem az építész magamutogatása és exhibicionizmusa kell, hogy legyen az első feladat. Nyilván vannak, akik számára bizonyos részeiben ennek az épületnek ez a törekvés is felelhető, de a nagy egész tekintetében a feladat az egyértelműen az volt számomra, hogy ezt az épületet hogyan tudom minél jobban belenyomni, belerejteni a földbe. Ezek a külső, kicsit ilyen, ha úgy tetszik, gótikus támívekre hajazó támfalak, amik fölfutnak az épület szinte legmagasabb pontjáig, ezek a beltérben folytatódnak a tetőszerkezetnek a gerendáiban, és így tulajdonképpen az én koncepcióm vagy érzésem szerint egy izgalmas, szerves átmenetet képeznek a kültér, a park és a belső közösségi tere között.
kortárs építészet elmúlt egy évszázadban vagy másfél évszázadban folyamatosan kialakuló szabadságérzetben van, amelyik már igazából szabályok és kötöttségek nélkül teszi lehetővé, természetesen az anyaghasználat fejlődésével, szerkezetek fejlődésével együtt azt, hogy ma már szinte bármilyen formájú, tartalmú épület megépíthető. Tehát igazából már nem nagyon vannak korlátaink. Azok a szabályrendszerek, amik a történelmi építészeti korokban folyamatosan változó módon, de mindig jelen voltak, amihez a többség igazodni tudott, és ahogy mondani szokták, ugye meg kell tanulni a szabályokat profi mérnökként használni ahhoz, hogy utána építőművészként az ember megszekhesse azokat, és megpróbáljon rajtuk tovább lépni. Ezt a fajta kettősséget nem feltétlenül lehet már a mai kor építészetében felfedezni. Ezt én egy nagyon szigorúan egyes szem első személyben beszélve, építészként magam számára nagyon, nagyon ijesztő és elidegenítő tendenciának tartom, és fontosnak érzem, hogy legyen kapaszkodó. Egy adott időpillanatban valamihez kapcsolódni, valakitől vagy valamiből erőt, tapasztalatot, tudást meríteni, szerintem elengedhetetlenül fontos ahhoz, hogy az ember ne csak az ürességben legyen, hanem iránya legyen a mozgásának, az alkotó munkájának és az életének. Ez lehet akár a történelmi korok építészete, lehet népművészet, lehet antropomorf formák, természetben megtalálható formáknak esetleg a felhasználása, átalakítása, megidézése, de erre a kapaszkodóra szükség van. Ez az épület ilyen jellegű kapaszkodókat próbál keresni. Formailag nem hátralép és mondjuk csak egy üveghomlokzattal tükrözve megidéz valamit, vagy visszatükrözi mondjuk a településnek a jelenlegi arcát, mert neki esetleg nincs saját, hanem próbál egy arcot mutatni. Ez az arc, ez nem feltétlenül nyeri el mindenki tetszését, nem feltétlenül gondolkodik mindenki ugyanúgy róla, de én azt gondolom, hogy fontos, hogy az épületnek legyen arca, legyen karaktere, legyen ebből az arcból kibontható lelke, lelkivilága, élete, amit az ember kívülről és belülről is bejárva ezt a házat remélhetőleg fel tud benne fedezni. Valószínűleg ez az oka annak, hogy ez az épület a mai építészet és a mai építészeti kritika és szakírás számára nem feltétlenül feldolgozható és befogadható. Remélem, hogy az idő igazolni fogja azt a hatalmas munkát, amit ebbe a környezetbe és ebbe az épület együttesbe én is és a munkatársaim is beletettünk. Ma ez egy általános trend, hogy bizonyos értelemben azt az egyébként degradálónak tartható gondolkodásmódot, hogy itt mester-tanítvány viszonyról van szó, és tulajdonképpen a stafétabot átadásáról beszélünk, tehát generációkon átívelő tudás átadásáról beszélünk, hogy ezt ebbe megpróbáljunk valamilyen formában éket verni. Én úgy gondolom, hogy nekem nem feladatom az, hogy magamat távolságtartással megkülönböztessem mondjuk Makovecz Imrétől. Én elismerem azt, hogy ő egy korszakalkotó, sőt a szakmáján, tehát az építészeten messze túlmutató közösség és kultúra építő és teremtő ember volt, akinek már az életében is csak, mondjuk ki őszintén, árnyékai lehettek sokan, és ez bizony így van a halála után is, hogy tulajdonképpen mi fiatal építészek járjuk a magunk útját, de alapjában véve mi is nagy valószínűséggel árnyékai vagyunk a mesternek. Nem feltétlenül azért, mert mondjuk a képességeink, vagy az építészeti megoldásaink, vagy az építészeti munkáinkban gyökeredző eredményeink azok alkalmasint gyengébbek, vagy kevésbé értékesek lennének, hanem egész egyszerűen ez az általánosító gondolkodás, ez ezt a fajta nagyon erős, nagyon egyedi jelleget, ezt nem szeretné további apró részekre osztani. Mint ahogy a ma divatos kortárs építészetet is kockaépítészetnek hívjuk. Holott nem csak kockákból áll az építészet, de mégis így hívjuk azt, hogy ezt az építészetet, vagy ezt a
stílust vagy gondolkodásmódot, ezt nem egy formai elemmel azonosítjuk, és ezáltal be is tesszük a fiókba, hanem egy emberrel, egy életművel, egy szellemi nagysággal azonosítjuk, ez önmagában egy minősítő jelző számomra. Hiányzik az az építészeti kultúra, az a vizuális kultúra, ami alkalmasint érzékenyítené az embereket arra, hogy ezeket a finom különbségeket meglássák, de ezért én nem kárhoztatok senkit, mert mindannyian ilyenek vagyunk, tehát alapjában véve mindenki az általa nem ismert tartományokban már kénytelen az általánosításhoz, mint kapaszkodóhoz nyúlni. Tehát ilyen értelemben ez a külső szemlélőnek a kapaszkodója arra nézve, hogy egy kategóriába besoroljon egy épületet. Én azt gondolom, hogy meg tudja ítélni bárki, aki itt jár, hogy ez az épület bír-e értékkel számára, tetszik-e neki, vagy nem. Tehát igazából számomra, aki ugye szintén, ha már ezt a szót ennyiszer használtam, akkor most is megerősíteném, kapaszkodót kerestem akkor, amikor ebbe az irányba fordultam az építészeti érdeklődésemmel, és Makolcz Imréhez bekopogtam, hogy szeretnék tőle tanulni. Majd az utókor számára esetleg, vagy életművem hátralévő részében sikerül-e olyat alkotni, ami már olyan távolságra, nem formai, hanem inkább időbeli távolságra van a mesterétől, hogy már önálló jogon, önálló alanyi jogon létesülhet, és az embernek ott már megjelenhet, vagy megjelenik a neve önállóan. Ez egy olyan cél, amiért lehet dolgozni, de én azt gondolom, hogy ez nem az én kezemben van ez a lehetőség. Nekem az a feladatom, hogy azt az életművet, amit Makolcz Imre letett az asztalra, és abból amennyit nekem, mint tanítványának élete utolsó éveiben tapasztalatot, tudást és önzetlenül munkákat, feladatokat, kihívásokat adott, hogy ezt a tőlem telhető legjobb minőségben, ugye krisztusi talentumokként próbáljam gyarapítani, és utána, ha eljön az ideje, akkor továbbadni.